Nagy szeretettel köszöntelek benneteket, én Vágított Lilla vagyok, ez pedig a Gerilla Karrier Podcast legújabb adása, ahol a témánk a mindfulness, és a vendégem Krajcsó Nelly mindfulness tréner és a Slow Budapest vezető alapítója. Szia Nelly! Szia Lilla, hello! Nagyon köszi, hogy elfogadtad a meghívásunkat, és hát hadd kezdjem azzal, hogy én most már nagyon sok mindent tudok a mindfulnessről, nem csak azért, mert fölkészültem belőled, meg a témából, de nagyon sokáig úgy csak hallottam a fogalmat, és nekem egy dolog jutott eszembe, az Ízek, imák, szerelmek című film, nem tudom, láttad-e, Julia Roberts-el, és hogy nekem ami abba volt, az volt a mindfulness, tehát kicsit így jóga, elvonulás, India, meditáció, Bali, picit Olaszország, ez az édes semmittevés, ez a dolce far niente, vagy nem tudom, hogy nem tudok olaszul sajnos. Na most ebből mi a mindfulness, és mi nem? Hát nem tudom, ott szerintem Julia Roberts az így megpróbálta kipihenni magát, a kiégésén túltenni magát, és olyan dolgokkal akar töltődni, ami neki így jól esett. Mindent végig lehet csinálni ezekből úgy, hogy jelen vagy, meg úgy is, hogy picit vagy jelen, vagy nagyon nem vagy jelen. Én nem tudom, hogy mennyire volt jelen. Nekem ott ő azért úgy tűnt, hogy tele van problémákkal, és nagyon sok ellenállással, és aztán nyilván belepuhult, belelazult, de kifejezetten azért Bali, az szerintem inkább vagy hát nagyon sokszor látvány, és trend, én is voltam, és egyébként nagyon szép hely, meg nagyon jó, meg vissza is mennék, de hogy számomra azért nem ez a mindfulness. Akkor mi a mindfulness? Akkor mondjuk ki, hogy mi. Ez egy sokkal komolyabb dolog. Egyébként az, de hogy a tudatos jelenlét, ugye így fordítsuk, de hogy ez mi? Tehát, hogy ez akkor nem meditáció, nem jóga, nem füstölőzés, nem tudom, nem ilyen lehet minden ez is. Relaxáció. Csak én azt voltam múltkor egy beszélgetésen, és kérdezték, hogy mi a legnagyobb akadály annak, hogy a meditációt azt nem gyakorolják az emberek, és szerintem ez a körítés a legnagyobb akadálya ennek, ami így elidegenít, tehát a füstölőzés, a fura zenék, a hajlongás, a mantrázás, aminek egyébként a buddhizmusban nagyon fontos szerepe van, de félreértelmezzük eléggé így nyugaton, és ugyanúgy egyébként ezt mondjuk a mindfulnessre is, hogy a buddhista meditáció az egy sokkal komplexebb dolog, és hogy a mindfulness az egy lebutított verziója, mindfulnessnek is hívják, amikor így mindenre ráhúzzák azt, hogy most mindful az. Semmi különleges nincs benne, semmi ilyen ezoterikus nincsen benne. Én mindig azt mondom, hogy odafordulunk afelé, ami van. És ez általában a nyers, őszinte élet, ami tele van hullámokkal. Tehát az életünkben van fáradtság, vannak örömök, sikerek, elbukások, szorongás, aggódás, ugyanakkor van nyugalom is, feltöltődés is, kapcsolódás és magány. És a mindfulness csoportjaimban és a tréningeimben azt tanuljuk, hogy ezt az életet meg lehessen így élni, ahogyan van. Hogy ne akarjunk kimenekülni a nehéz pillanatokból, ne csak azt várjuk, hogy vége legyen egy nehéz munkanapnak, vagy egy nehéz projektnek, mert úgy nagyon gyorsan telik el az élet, és ne csak azon kattogjunk, vagy ne csak az okozzon örömöt, hogyha valamit így kívülről magunkhoz veszünk, vagy ne kelljen mindig elutazni ahhoz, hogy jól érezzük magunkat, hanem ez egy tudatállapot is legyen, hogy nyugodt vagyok, és boldog vagyok, és alapvetően ez egy nagyon nagy kihívás, mert nem így működik az elménk, szereti elkerülni azt, ami nehéz, és szeret belekapaszkodni abba, ami kellemes, és ez viszont egy nagyon komoly ilyen libikókázást, ilyen szélsőségektől szélsőségekig tartó mozgást okoz tele, tehát hogy nagyon sok energiát kíván, és a mindfulness az abban segít, hogy azért ezeket a kilengéseket csökkentsük, hogy ne legyünk kiszolgáltatva annak, ahogyan az elménk működik. Így tulajdonképpen a tudatos jelenlét az elmének a megismerését szolgálja. Pusztán, én mindig azt mondom, hogy nem relaxáció, nem testen kívüli élmény, nem is tudom,
hipnózis, vagy vizualizáció, vagy belső utazás, hanem egyszerűen jelen vagyunk azzal, ami van, és megismerjük. Tehát ez a szó a legfontosabb szerintem, a megismerés és a kíváncsiság, az, hogy nem ítélkezek a felett, ami van. Ez egy nagyon fontos hozzáállás, és a másik az pedig, hogy elfogadom azt, ami van. És ennek azért a váz az alapja egy meditációs technika, amit gyakorolsz, megtanulsz, meg oda még sokféle más is van, majd akkor erre kitérünk, de azt tegyük tisztába, hogy ebben ugye nincsen egy gram vallás sem, mert nagyon sokan azért fordulnak el szerintem tőle, mert hogy hát én keresztény vagyok, én nem szeretnék meditálgatni, én imádkozom inkább helyette, ami teljesen rendben van, és szerintem az is egyfajta mindfulness dolog lehet, meg annak a hála része is, de hogy ez a mindfulness, ez egy abszolút világi technika, világi dolog. Igen, ezzel a céllal, hát nem is tudom, hogy hozták létre, mert ezt nem hozták létre, mert ez van, ez egy állapot. Tehát nincs olyan, hogy a mindfulness atya, vagy anyja, vagy a mindfulness, nem nincs tudom. Nincs egy ilyen, aki behozta így a köztudatba de azért Jon Kabat-Zinn nevéhez kötjük, amerikai mikrobiológus, most már a 80-as éveiben jár. Tehát egy tudós ráadásul. Kórházban dolgozott, egyébként fantasztikus ember, szerintem, meg gyakorló az alapján, amit így interjúkban látok tőle, beszélgetésekben, és ő Massachusettsben, a Massachusettsi kórházban egy stresszcsökkentési osztályon kezdte el bevezetni a meditációt krónikus fájdalommal élők számára, olyanok számára, akiknél a gyógyszeres kezelés az nem járt semmilyen pozitív hatással, és egyébként, ha belegondolsz, nagyon sok mindenre nincsen külső megoldás, vagy azonnali megoldás. És ilyenkor viszont a stressz az nemhogy marad, hanem csak növekszik, mert tele vagyunk ugye bizonytalansággal. És ilyenkor nagyon-nagyon jó az, hogy a tudatos jelenlétet elkezdjük gyakorolni, és odafordulunk afelé, ami zavar. Ez lehet ugye nehéz gondolatok, nehéz testi érzetek, és ő ezzel kezdett el foglalkozni, kialakított egy 8 hetes programot, ami a mindfulness alapú stresszcsökkentés volt, és ugye azt évtizedekig kutatta, fejlesztette a társaival, megjelent a 90-es évek elején egy könyve, Megélni a teljes katasztrófát, nem véletlenül ez a címe, és onnantól kezdve azért exponenciálisan nőtt egyrészt az, hogy hányan kutatják a mindfulness-t, illetve nagyon sok új mindfulness alapú program jött ki, például a kognitív terápia, de van mindful szülőség, vagy már szülés. Már egy divat, mindful, minden mindfulness, nem? Tehát, hogy így a mindfulness kicsit úgy túl is használják sokan, azok is, akik nincsenek benne annyira ebbe, de úgy el lehet adni vele dolgokat, hogy mindfulness alapú étkezés, mindfulness alapú, nem tudom mi, munkahely. Igen, egyébként van Angliában a Mindful Nation nevű ilyen kezdeményezés parlamentben, mindfulness, de van ugye gyerekeknek mindfulness oktatás. Én azt mondom, hogy bárcsak egyébként mindenhol lenne, vagy foglalkoznának a tudatos jelenléttel, mert szerintem enélkül manapság nem lehet kiegyensúlyozottan élni. Jó, az én számból biztosan elfogultnak hangzik, de hogy így azért azt gondolom, hogy ez rengeteget segít, és a visszajelzések is egyébként ezt tükrözik. És annyi szerintem a kérdés, és azt kell megvizsgálni, amikor valakit elkezd érdekelni ez a téma, és ugye az eszköze a meditáció, mert ugye ezt is kérdezted, hogy ugye a tudatos jelenlét eszköze a meditáció, hogy ki a tanár, és hogy a tanárnak milyen tanárai vannak, és kitől tanul. Alapvetően a meditáció az tapasztalati és személyes átadáson alapszik, tehát ezt nagyon fontos, hogy válasz magadnak egy tanárt, aki mellett kitartasz, ami nagyon nehéz ebben a mai világban, mert olyan gyorsan élünk, nincs időnk egy csomó mindenre, nem tudunk ott lenni programokon, illetve rengeteg minden kéri a figyelmünket, ami érdekes, önismeretben is, és ezért ez szerintem egy elköteleződést kíván, de hogy nagyon fontos az, hogy ki tanít, és a mindfulness tanárság az egy szakma, pont most jön ki egy könyv ezzel kapcsolatban, a mindfulness tanárnak az erőforrásairól, ezt lefordítottuk a tanártársaimmal angolról, magyarra, és ott van benne, hogy ez nem pszichológia, ez nem terápia,
ez nem relaxáció, nem autogén tréning, nem agykontroll, hanem ez mindfulness is, hogy mi nagyon sok képzésen veszünk részt azért, hogy egyrészt tudjuk, hogy mit tanítunk, másrészt rengeteg gyakorlással jár, tehát egy mindfulness tanár az rendszeresen gyakorol, el kell, hogy járjunk évente csendes elvonulásokra, én 10 naposra járok, az teljes csend, és folyamatosan ilyen továbbképzéseken veszünk részt. Magyarország ez mindig azért kullog Anglia meg Amerika mögött, de hogy onnan egyébként tudunk tanulni. És van elég tanár? Vagy ez a szakma még így várja? Itthon? Igen. Van, nagyon sokan végzik el szerintem ahhoz képest a mindfulness tanári képzést, mert most már lehet itthon Magyarországon Van is. erre egyetemi oktatás, vagy valami rendszer? Egyetemi nincs, egyetemi az Walesben van például, meg Oxfordban, tehát lehet diplomát, mesterdiplomát szerezni. És ez vagy az egészségügyön belül, vagy nem tudom, pszichológián belül, vagy hogy? Mihez kapcsolódik? Szerintem nem. Szerintem az külön van, de nem néztem meg, bár egyébként nagyon érdekelne. Nem, itt egyébként külön oktatás van, ami ilyen körülbelül másfél éves oktatás 3 modulból, és akkor közben még a gyakorlást És hol lehet ezt tanulni, azt el lehet mondani? Például a Barta András nevű kollégám és jó barátom, tudatosság.net, az ő oldala, én őt ajánlom meg, Nyitrai Nelli kollégámat, ők ketten például vezetnek tanárképzést, úgyhogy el lehet ezt végezni, és sokan is jönnek, de sokan egyébként nem tanítanak. Azért kicsi ország, meg van, aki nem is akar tanítani, mert itt még ami nagyon fontos, hogy emberekkel foglalkozunk, és csoportokkal, és annak van egy külön, tehát az is egy külön szakma, hogy csoportokkal hogyan dolgozol, és rengeteg képzést igényel, meg önismeretet. És akkor ezek szerint egyedül ezt nem is nagyon lehet úgy csinálni, hogy most én letöltök egy meditációs appot, mert tényleg annyi minden elérhető már, meditáció, nem tudom, van ez a Headspace, ami nagyon-nagyon ismert, és én azt látom, mégis annyira rosszul vagyunk így az emberek, úgy általános állapotokban, hogy ha el is kezdjük, nem csináljuk, ez miért van? Azért, mert nincs egy mentor, vagy nem úgy áll valaki hozzá, hogy kell egy tanár, akivel ezt elkezdi gyakorolni, lehet, hogy ez a baj. Tanár szerintem mindig nagyon jó. Tehát ez olyan, mintha elkezdenél, szoktam kérdezni a hozzám fordulókat, hogy foglalkozik-e önismerettel, és hogy ez micsoda. És akkor nagyon sokan azt is önismeretnek gondolják, hogy ők önismereti könyveket olvasnak. Az nem önismeret, az csak infogyűjtés. Tehát, hogy lehet, hogy több információd lesz arról, hogy mi a szorongás, de hogy attól nem fogsz megváltozni, az is biztos. Vagy hát legalábbis így alapjaiban véve nem. És hogy igazából ez van a meditációval is, hogy nagyon hamar akadályokba ütközünk, pont az elme működése miatt, mert azért a meditációt félreértelmezik úgy, hogy az egy ilyen vészkijárat a rohanó mindennapokból. Leülök, becsukom a szememet, és akkor jól érzem magamat, de általában, amikor becsukjuk a szemünket, oda az élet is jön velünk, tehát, hogy ettől nem fogjuk kizárni, ahogyan egyébként a meditációnak a tapasztalata meg megy ki utána az életünkbe, a mindennapokba. Tehát, hogy itt nincs egy ilyen határvonal, hogy becsukom az ajtót, vagy kinyitom, és azért nehézzé válik előbb-utóbb, pont azért, mert hogy elkezdjük érezni a kényelmetlenséget, elkezdjük azt megtapasztalni, hogy de nem múlnak el a gondolatok, nem tudom őket kikapcsolni, nem tudom kiüríteni az elmémet. Ugye ez is van, hogy én szeretnék csendet, és szeretnék lassítani. Szerintem ez egy marha jó vágy, de és el is érhető, csak rosszul közelítjük meg, mert általában erővel, kontrollal, hogy én akkor megpróbálok, nem tudom, a légzésemre fókuszálni, és elkerülni a gondolatokat, vagy felmutatni a stopptáblát, vagy nem tudom micsoda, és nagyon komplex az, hogy hogyan érjük el a nyugalmat és a csendet, és ez egy hosszabb folyamat szerintem, és mindenképpen jó, hogyha van egy csoport, akivel lehet beszélni, meg van egy tanár. És ha most nulláról indulunk meg, van egy probléma, én szeretnék változtatni, vagy egyszerűen csak túlfeszített életet élünk, tehát nem is kell semmiféle betegség, majd erről beszéljünk amúgy, hogy mire használható, milyen helyzetekben, de csak szeretnék megelőzni nagyobb gondokat. Mennyi idő az, amikor már itt számíthatok valami pozitív változásra?
Alapvetően az, hogy mi a változás, meg hogy mennyire gyors, az nyilván egyéni, meg attól is függ, hogy milyen élethelyzetben kezded ezt el csinálni. Tehát, hogyha éppen költözés közben kezded el, vagy munkahelyváltás, azért ott vannak nehezítő tényezők, mondjuk többek között az, hogy mentálisan nagyon le vagy fáradva, vagy az, hogy nem alszol jól, és állandóan belealszol a meditációba, vagy egyszerűen nem tudsz figyelni, mert mindig ugrál, tehát, hogy nagyon-nagyon pörög az elme. Ilyenkor is egyébként lehet jönni, tehát az én csoportjaimban folyamatosan van ilyen helyzet. Azt szoktam azért mondani, hogy legyen tehát, hogy nem mínuszos energiaszinttel jöjjünk mondjuk egy ilyen csoportba, mert hogy ez tényleg nem az, hogy itt ki fogom pihenni magamat, ez energiát igényel. Tehát az, hogy én tudatosan figyelek, az tudatos erőfeszítés, energia. A 8 hetes tréningnél azt vannak olyan kutatások az MBSR, tehát a Mindfulness alapú stresszcsökkentés tréning kapcsán, hogy azért a 6. héten, és ezt én látom, tapasztalom is, azért ott már így érezhető a változás. Lehet, hogy egyébként a résztvevő még nem érzi, de egyébként ahogyan megosztanak, meg amilyen tapasztalataik vannak, ott azért már leesik a tantusz, és egy sokkal elfogadóbb hozzáállással tudnak ülni, és ez egy sokkal nagyobb nyugalmat okoz. Tehát, hogy nem csak úgy lehet relaxálni, hogy ellazítom magam, hanem ugye az is egy nagyon nyugodt állapothoz tud vezetni, hogy elfogadom ezt. És igazából mi ezt gyakoroljuk, például a hetente összegyűlünk. Szóval, hogy 30 órát mondanak, 30 órányi gyakorlást, és közben ez a csoportos vezetés. De hogy ez olyan, és hogy azért ezt is meg kell említeni, hogy ha csak gondolkodunk a meditációról, vagy olvasunk a meditációról, vagy megnézünk egy videót, TED előadás, vagy meghallgatunk egy podcastot, attól nem lesz fittebb az elme. Tehát ez olyan, mint a sport. Igen. Szóval, hogy így muszáj vele foglalkozni. Mondod ezt, hogy azért legyünk legalább egy nullás szinten, hogy nem mínuszból menjünk, de én azt látom, hogy az emberek inkább akkor kezdenek már foglalkozni ilyenekkel, ilyen technikákkal, vagy stresszcsökkentés, vagy bármi gyógyító módszerrel, meg a változtatás, amikor már baj van, amikor már nem jó, és nagyon kíváncsi vagyok, hogy neked hogy jött az életedbe, te is már érezted a tüneteit annak, hogy valami nem jó, vagy csak megtetszett, és jól voltál? Mind a kettő egyébként. Én ugye 12 éve kezdtem el a Slow Budapestet vezetni, a lassítással kezdtem el foglalkozni 12 éve, akkor még nem tudtam, hogy ez micsoda, csak hallottam a slow mozgalomról, egy nemzetközi mozgalom, és nekem nagyon megtetszett, és nagyon erős hívást éreztem, tehát, hogy olyan volt ez a téma, amivel nem tudtam nem foglalkozni. Mert gyors életet éltél? Igen. Másrésztről pedig a beállítottságom is olyan, tehát sok mentális kihívás elé állítom magamat, és egyébként igénylem is a szellemi kihívást, mert az inspirál, az nekem fontos. Nem véletlenül mindfulness csoportokat vezetek, és azért ez a gyorsaság, ez nyilván nyomot hagyott bennem. Tök jó, hogy ti is foglalkoztak azzal, hogy az önismeret minél több emberhez eljusson, ugye én is ezzel foglalkozom, mert én a 20-as éveimre visszagondolva, vagy a 10 éves időszakra visszagondolva, én nagyon örültem volna, hogyha tudom, hogy mi az, hogy stressz, hogy hogyan kell kezelni, de ezt mindig el szoktam mondani, hogy ugye érettségire tudni kell Pitagorasz tételt, de nem csak azt, hanem bármilyen valószínűségszámítást, vagy milyen királyunk mettől meddig uralkodott, tehát rengeteg információ, de nem attól leszünk szerintem érettek és felnőttek, hanem attól, hogy ismerjük magunkat, hogy tudjuk, hogy hogyan működünk, tehát hogy a pszichével, a lélekkel is foglalkozunk, és kifejezetten a stresszcsökkentést én az alaptanterv részévé tenném. Igen. Nagyon fontos lenne, mert most azt látom, hogy 30, 40, 50, 60 évesen, amikor eljutunk a falig, és ezt te is mondod, hogy csattanunk, ez lehet kiégés, lehet pánikroham, lehet szívritmuszavar, szenvedélybetegségek, igen, emésztési problémák, női vagy férfi problémák, tehát meddősség. Úgyhogy ezekkel találkozom folyamatosan, vagy cukorbetegség, ugye életmódból, stresszből fakadóan, és
Én is egyébként 20-as éveimben nem tudtam azt, hogy stresszelek, miként stresszelek, csak azt éreztem, hogy azért vannak ilyen betegeskedések, de tudod, ez amikor így időről időre így egy kicsit lerobbanok, és akkor az úgy idegesített. Meg gondolom, túlvállaltad magad minden 20 éves, aki... Hát nem is az, inkább ez a rágódás, a szorongás, a hangulatok, szóval, hogy inkább ez volt, és én a Slow Budapestet ugye elkezdtem vinni, úgyhogy felmondtam a főállásomból, ami akkor egy nagyon-nagyon jól fizetős, nagyon jó állás volt. Én reklámügynökségeknél dolgoztam, én nagyon szerettem ezt a kreatív közeget, és én nem hagytam volna ott, hogyha nem a Slow Budapest jön a képbe, egy saját projekt. Ez egy éles váltás. Éles váltás volt, igen, viszont sokkal több stresszel járt, meg más fajtával, tehát a vállalkozói létnek a stresszével, és én ebben hamar azért kiégtem és elfáradtam. Tehát ez rengeteg szorongás. Ezért beszélek kisvállalkozókkal. Egyrészt Magyarországon nincs támogatva ez a szektor, igen. Másrészt meg a válság miatt, meg akkor még nem volt válság, de hogy így ez az állandó tervezés, hogy nem dőlhetsz hátra, volt bennem egy ilyen. És ez azért így meglátszott így mindenféle tekintetben azon, ahogyan érzem magam. Nem volt pénzem, mivel kezdővállalkozó voltam, tehát nem volt pénzem önismereti csoportba járni, pszichológushoz. Azért ez még ma is luxus. Akkor is az volt, ez ma is az, ezt egyébként nagyon sajnálom. És buddhista meditáció az úgy viszonylag ingyen volt, vagy olcsó volt, és elmentem egy csoportba, ülök az első ilyen alkalmon, és első meditációmon, és azt érzem, hogy nekem ezzel kell foglalkozni. Egy újabb erős hívás volt, és akkor fél évre elmentem tanárképzésre, de akkor ugye ezt megelőzte már egy csomó minden. Tehát akkor már ilyen felkészülés előzte meg, és utána elkezdtem tanítani, úgyhogy ez már lassan 10 éve volt. Mondtuk a Slow Budapestet, pár mondatban elmondott, hogy ez mi pontosan, mi minden? Hát igen, sok minden volt. Önkéntes projektként indult, ilyen figyelemfelhívó eseményeket szerveztem ott az önkéntes csapattal, hogy lassítsunk, különböző témákban előadásokat tartottam, és aztán ez, mivel tényleg ilyen főállás szintű munkát adott, vagy hát én azt csináltam belőle, akkor meg kellett nézni, hogy hogyan lesz ebből bevétel, akkor átment ez egy vállalkozásba. Most már igazából tehát, hogy 10 évig csináltam például az antihatáridő naplót. Ez nagyon jó. Sokan igen ismerik. Vége? Igen, és ugye most már nem készítjük el először, most már 10 év után 2025-ös naplót, de hogy ez például több mint 30 000-en használták ezt a naplót, nagyon szerették. Én is nagyon szerettem, volt egy webshopunk, tehát, hogy sok minden volt. Aztán most már igazából a tanítás felé megyek, és a Slow Budapest nevet is lassan, hogyha engedi a közeg, meg a közönség, ezt el fogom engedni, és akkor maradok Krajcsó Nelly, és én, aki tanítok, úgyhogy most felé megy. Tehát a Slow Budapest oldalaim most azért mindfulness tartalmak vannak. Van egy online meditációs oldalam, ez ilyen havi, éves díj alapú. Ott van rajta több mint 130 meditáció, meg ilyen online tréningek, és emellett pedig nagyon sok élő, személyes programot is tartok, és akkor, hogyha valakit érdekel a meditáció, a mindfulness, akkor ott meg fogja találni a számításait. Meg van egy podcastetek is, a Slow Time Podcast, ott is nagyon sok, nagyon jó klassz beszélgetések, meg egyedül is tartasz ott ilyen felvilágosító és rövid dolgok, nagyon jó, nagyon ajánlom. Ha már lassulás, meg Slow Budapest, miért olyan nehéz lelassulni szerinted? Olyan könnyű rávágni, hát miért, a világ gyors, de valójában ezért, csak ezért? Nincsen szerintem könnyű dolgunk, de mindig azt mondom, hogy az erdő közepén is lehet gyorsnak érezni magunkat, mert ez tudatállapot függő, és az oktogon közepén, vagy egy forgalmas út, vagy nem tudom, körúton sétálva is meg lehet élni a csendet, mert ez belülről fakad. Ezt tudom, hogy most ilyen nagyon spiri, vagy ilyen nagyon... Tök jó hangzik, de miről beszélsz? Igen, mondjál már, tudod.
Nyilván azért ez sokkal több tényezős. Én nem tudok tanárként azzal foglalkozni, hogy te váltsál-e munkahelyet vagy sem, mert azt mindenki ő dönti el. Én abban tudom az embereket segíteni a lassításban, hogy megmutatom nekik, hogy hogyan lehet ezt a belső nyugalmat átélni. És igazából akkor mindegy, hogy tényleg hol vagy helyileg, akkor ez átélhető, és ez nem annak a függvénye, hogy a stressz az kevesebb, hanem az, hogy a stresszel kapcsolatban rugalmasabb vagyok, és hogy jobban elviselem ezt a hullámzást, ami történik velem. A mindfulness ugye a testi érzetek felé viszi a figyelmet, és például a test az egy nagyon jó indikátor arra, hogy hogyan vagyunk. Alapvetően ugye a fejünkben élünk, gondolkozunk, így is dolgozunk, és állandóan ott vagyunk. Ott van az energia nagy része, és viszont, hogyha a testbe levisszük a figyelmet, akkor megérezhetjük például azt, hogy mennyire fáradtak vagyunk, vagy energikusak vagyunk, hogy mi az, ami feszültséget okoz, mi az, ami kellemes. Most például jöttem a Hungárián, kocsival reggel, hát ez, aki jár a Hungárián, az tudja, hogy ez milyen élmény lehet. Élmény. De bejött valami jó zene, és pedig iszonyatos elmúlt 10 napon van, vagy vagyok túl rajta, de hogy így egyszer csak megszállt ez a nyugalom, és igazából itt a mindfulness az abban segít, hogy én ott ezt észrevettem, hogy ez mennyire kellemes most itt, attól függetlenül tényleg ott így pöfögtek így a nagy teherautók, meg minden mellettem. Másrésztről pedig én ki is mondtam ezt, hogy ez most nagyon kellemes, és ez rendben van nekem, hogy tetszik, és az egy további ilyen megerősítést hozott, tehát tudatosságot. Kell az agynak ez, hogy ezeket így tudatosítsuk, de hogyha én azon izélek vezetés közben, hogy ezt kell elvégezni, azt, akkor ez egy teljesen más állapot. Szóval, hogy a lassításnak ez egyébként a feltétele, és még az sem segít, hogyha nem tudom, egy farmra elmész önellátó gazdálkodónak, mert szerintem mindenkinek van ilyen álma, nem, hogy leköltözni vidékre, erdő mellé, stb. Hát sőt, én most a saját példámat tudom mondani, én Balaton mellől egy kis faluból származom, én annyira vágytam Budapestre, feljöttem egyetemre, itt is éltem nagyon sokáig, akkor ez kezdett egy picit sok lenni, hogy megbolondulok, menjek ki, elköltöztünk így agglomerációba, és ahogyan gyerekek nőttek, most megyünk, visszamentünk. És ugyanolyan agyalós, stresszelős vagyok, és nagyon-nagyon furcsa felismerés volt nekem, egy gyakorlat, egy mindfulness gyakorlatot hallgattam egyszer hazafelé a kocsiba, így indult, hogy vedd le a szájpadlásodról a nyelvedet. És akkor én is szoktam mondani. És tényleg honnan tudja, hogy fönt van? És nagyon-nagyon egyszerű dolgok ezek tulajdonképpen, amit nagyon sokat kell gyakorolni, hogy egy szokás legyen, de hogy valóban teljesen mindegy, hogy hol vagy, milyen zsizsgésbe, hanem hogy ez belülről jön, és ez tényleg nem csak jól hangzik, hanem ez nagyon gyorsan megízlelhető. Igen, és ez lett volna egyébként a rövid válaszom arra a kérdésre, hogy hogyan lehet lassítani, hogy megérezni azt, hogy mi az, hogy lassulás, ezt tudatosítani, mert annál jobban ráerősítünk erre a szokásra. Tehát, hogyha ez az élmény már megvan, akkor onnantól kezdve ez már azért elérhető tudatosan is. És például lesz, hogy vedd le a nyelvedet a szájpadásra, engedd le az állkapcsodat, engedd le a válladat, tehát, hogy ilyenek. Igen. Egyébként ugye így kezdődik minden meditáció, igen, hogy a középpontunkba megérkezünk, és ez egy nagyon jó érzés. Igen. Bár egyébként ugye a mindfulnessben azt tanítjuk, hogy az evés közben, podcast beszélgetés közben, vagy autóvezetés közben, tehát hogy bármilyen formában, testhelyzetben gyakorolható. És ugye ez nem csak egy ilyen kipróbáltuk, és tök jól, nekünk jól működik, hanem ez tudományosan bizonyított, hogy az agyra kimutatható hatása van, nem tudom, te jobban el tudod mondani, a szürke állományt megvastagítja, vagy mit csinál? A szürke állományban is igen van, tehát, hogy látható változás. Igazából ugye a mindfulness az a neuroplaszticitásra épül, tehát, hogy az agy képes változni, mert ez egészen, nem tudom, pár évtizeddel ezelőttig az volt a mondás, hogy megszületünk valahogyan, és akkor annyi. Igen. És akkor vagy egy intelligenciával, egy személyiséggel, és gyakorlatilag nevelni se tudnak, mert készen vagyunk. Igen.
5 évesen. Igen, és akkor tudod, a testmozgás, az ugye Jane Fondával meg ezekkel bejött, hogy de fontos, hogy a testünket lehet edzeni, aztán kiderült, hogy egyébként a testedzés az nagyon sok minden másra is jó, többek között a lelki dolgokra is, aztán ugye az étkezésről is most már kiderül, hogy az is a mentális betegségekkel is összefügg, ahogyan étkezünk, és aztán kiderül az is, hogy magával a meditációval is lehet az befolyásolni, hogy aki mondjuk azt mondja magára, hogy én egy szorongó személyiség vagyok, hogy ez csökkenjen bennem ez a szokás, mert én mindent szokásnak gondolok, tehát mindent úgy tanítunk, hogy a düh az egy szokás, az öröm az egy szokás, az aggódás az egy szokás, a száj összeszorítás az egy szokás. És ezekre, hogyha tudatosan elkezdünk figyelni, észrevesszük ezeket, akkor onnantól kezdve van lehetőségünk változtatni. Úgyhogy az agy az képes a változásra, és ugye azt is tudjuk már, hogy az, hogy mennyit stresszelünk, az, hogy hogyan élünk, ugye igazából az befolyásolja azt, hogy meddig élünk, és hogy milyen minőségben élünk, és hogyha extrém stressz alatt vagyunk, akkor ugye be tudnak kapcsolni olyan gének, amelyek betegségekre tesznek hajlamosá. Tehát ugye stressz alatt az immunrendszer az le van nyomva, nem tud úgy védekezni, úgyhogy nagyon-nagyon sok mindennel összefügg az, hogy például én meditálok, és stresszcsökkentést gyakorolok, vagy sem. Tehát egy agyi edzés tulajdonképpen. Az, igen, edzőterem, igen. És mik azok a betegségek, amire már bizonyítottan jó hatással van, tehát amire használják is gyógyításban? Én nagyon sok ilyet olvasok már, mondom például ez a szenvedélybetegségnél nagyon sok helyen látom, hogy van ez a dolog, vagy a cukorbetegséget mondtad még. Van igen szenvedélybetegeknek létrehozott, hát általában 8 hetes programok ezek. Judson Brewer, amerikai fantasztikus orvoskutató foglalkozik például ezzel. Ő egyébként a szorongást is a függőségekkel hasonlítja össze, tehát egyenlőségjelet tesz a kettő közé, a szorongás is egyfajta függőség, és így tanítja meg azt, hogy hogyan lehet letenni a szorongást, majd itt a Gerilla Klubban is lesz erről szó, fogok ezzel tanítani majd, és kifejezetten a mindfulness alapú kognitív terápia, ami a kistestvére a stresszcsökkentő tréningnek, és a 90-es években 3 pszichológus dolgozta ki, egy angol, egy amerikai és egy kanadai, tehát ezt az MBCT-t, ez a rövidítése, Angliában például fel lehet iratni receptre, visszaeső depresszió kezelésében ugyanolyan eredménnyel alkalmazzák, mint a gyógyszereket. Tehát ott van rá támogatás is. Van, igen. De jó lenne. A TV-ben benne van, igen. De jó lenne, meg ha lenne az iskolánkban. Miért nincs ez a magyar iskolánkban sehol? Nem, hogy általános iskolában, de középiskolában sem. Hát igazából említetted a vallási kérdést, elsősorban egyébként vallás miatt nem szeretik a jogát és a meditációt behozni most a magyar oktatási rendszerbe. Hát ez van, majd lesz talán más. De a mentorklubban lesz, ez a jó hír, ez nektek is egy nagyon jó hír, mert tényleg szeretnénk elhozni mindenkinek, hogy legalább rá tudjon érezni, vagy meg ki tudja próbálni, és meg tudja tapasztalni, hogy ez mennyire jó hatással tud lenni az életünkre. Segít meghozni döntéseket, ugye egy munkahelyváltás sem úgy működik, hogy hétfőről kedre én kilépek egy rossz munkahelyből, azért ott ez egy folyamat, és ezt például nagyon jól tudja támogatni. Ha valaki most akar ezzel elkezdeni foglalkozni, tudsz ajánlani a mentorklubos programon kívül akár könyvet, oldalt, mondtad a saját oldaladat, de mondjuk annak egy kicsit így a hátterét valaki szeretné megismerni. A Jon Kabat-Zinn nevét mondtad neki, melyik könyve, vagy mivel? Neki azért pár könyve elérhető, ezek rövid könyvek, és pont befogadható szerintem, Bárhová mész, ott vagy. Ez is egy annyira jó cím. Bárhová mész, ott vagy. Igen, én nagyon szeretem. Ugye ez azt jelenti, hogy
lehet, hogy elmegyek a horvát tengerpartra nyaralni, de az elmémet, a szokásaimat viszem magammal. Tehát nem csoda az, hogyha ott is ugyanolyan dolgok és problémák jönnek ki, mint otthon egy pont után. És a munkahelyváltás is ugyanez, hogyha viszed magaddal a problémákat, igen. ezt mi is sokszor mondjuk. Igen, de nagyon szeretik az emberek Ruby Wax-nek is egy angol ő újságíró volt, azt hiszem, a Mindfulness Kalauz című könyvét, meg vannak neki más könyvei is, tehát magyarul elérhető. Nekem sok háttéranyagom van, ilyen oktató videóm, ami ingyenes regisztrációval elérhető az oldalamon. 20-valahány ilyen kis videót, amit mondtál, hogy ilyen kis okosításokat raktam, hogy például fókusz a meditációban, meditációs testhelyzet. És ezek ilyen 7 perces dolgok, ilyen befogadható dolgok. Nagyon jók, igen. Igen, ez a Slow Time oldalamon van blogunk, szintén ott elérhető, tehát, hogy én azért évek óta azon dolgozom, hogy a mindfulness az minél elérhetőbb legyen itthon, és hogy minél kevésbé félreérthető viszont. Úgyhogy ezek az anyagok, amiket összeraktam, ezek azért vannak, meg azért a podcastomban is beszélek azért sok mindenről. Igen. És ugye még egy kérdés a végére, mert ugye van egy ilyen, ha már karrier podcastnél vagyunk, azért van egy olyan kép az emberek fejében, hogy tök jó, hogy ezekről beszélünk, meg persze biztos jól is leszek majd, ha ezt gyakorlom, de azért a munkavilága az nem a slowról szól, tehát az, hogy stressz interjúk is vannak még mindig sok helyen. Ne is mondd, nekem is volt, de képzeld el, a Sotén a mentálhigiénés szakra, mikor jelentkeztem, nyomattak egy stressz interjút, én akkor teljesen kikészültem, az még minden előtt volt, rettenetes volt. De hogy ezt miért csinálják? Hát mivel magyarázzák ezt, hogy még mindig vannak stressz interjúk? Gondolom ezzel mérik a stressztűrő képességet teljesen félreérthető módon. De hogy arra akarok kiukadni, hogy az emberek fejében ez van, hogy az az érték, ha én multitaskingolni tudok, ha nagyon terhelhető vagyok, tehát lehetőleg a problémáimat tudjam, a privát problémákat az ajtón kívül hagyni, minél többet bevállaljak, legyek proaktív, tehát hogy ez minden csak nem slow, és hogy azért a mindfulness nem azt csinálja, hogy ezt így megszünteti, hanem a mi szemléletmódunkat, meg a mi hozzáállásunkat tudjuk ehhez, nem tudom, rugalmasan alakítani, vagy hogyan működik ez? Amiket így mondtál, tehát az adottsága az életünknek és a munkánknak, ezek nem fognak eltűnni. Akkor sem, ha mindfulness gyakorolsz, és akkor sem, ha nem, tudod. Tehát az, hogy proaktív legyek, ahhoz például az kell, hogy ne legyen blokkolva a prefrontális kéreg, amiben a kreativitás van, az, hogy el tudunk képzelni dolgokat, a racionális gondolkozás, a tervezés, viszont ez stressz alatt blokkolva van. És itt van egyébként, itt lakik a fókusz is, és ez is blokkolva van. Tehát stressz alatt egyébként a fókusz az olyan, hogyha így most azon gondolkozol, hogy de én akkor eléggé fókuszált vagyok, az azt jelenti a stressz alatt a fókusz például, ha már így multitaskingről is beszéltünk, hogy nagyon beszív egy alagút, és onnan nem tudsz kijönni. Tehát azt magaddal viszed, azt a problémát még otthon is, meg alvás helyett is ezzel foglalkozol. Nem az a fajta fókusz az, amire törekszünk. És tehát, hogy ahhoz, hogy ezek megtörténjenek, például, hogy a multitaskingot azt én tudjam bírni, hogy gyorsan tudjak váltani mentálisan, mert ugye ott nem az a nagy kihívás a multitaskingban, hogy odafigyeljek valami újra, hanem az, hogy ott hagyjam a régit. Hogyha elmélyülten dolgozol, megzavar valaki, 25 perc kell körülbelül, hogy visszatérj ugyanarra az elmélyültségi szintre. Hát annyi idő nincs. Nincsen, de hogy ugye ez a feszültséggel jár, és igazából az, hogy én tudom kezelni nagyon gyorsan, sokkal gyorsabban a feszültséget, mint amúgy, az viszont azt fogja eredményezni, hogy képes vagyok multitaskingolni, viszont azt is észreveszem, hogyha a feltöltődésnek van itt az ideje, tehát nem lesz ebből egy rossz szokás, hogy például akkor is multitaskingolok, amikor a gyerekkel vagyok, vagy amikor jogázok, nem tudom, hogy előfordult-e bárkivel, vagy veled,
az, hogy jóga óra, lazulj el, csukd be szemed, nem tudom, és így pörög az agy, hogy mit kell még megcsinálni. Igen. Az is multitasking, hiába, nem tudom, ászanázolod, attól még ugyanúgy megy a multitasking. Sőt, most már én azon kapom magam, hogy 2 képernyőt nézek, tehát megy a tévé, nézek valamit, de kell a telefon, meg kell néznem valamit, egy e-mailt várok, vagy nem tudom, és ha csak egy van, már úgy érzem, hogy valami hiányzik, még valaminek jönnie kell, és ez biztos, hogy nem jó. Visszatérve a stressz interjúra, te mit csináltál ott? Tehát én azt elsírtam magamat, nem, mert az ott így minden előtt volt, még nagyon régen volt értem, ez. Rettenetes élmény volt, látod, most is feljött. Mert most, ha most lennél ebben a helyzetben, akkor hogyan reagálnál? Mert szerintem ebben is nagy segítség, nem, hogyha már tudod, hogy téged beraktak egy stressz interjúba, eldöntöd, hogy akarok egy ilyen helyen dolgozni, ahol így indulunk. Egyrészt igen, tehát hogy rögtön az jutott eszem, hogy nem kerülnék valószínűleg ilyen helyzetbe, vagy kilépnék. Másrészt pedig azt is, hogyha már benne vagyok, azért én ezt mindig felvállalom a csoportjaimban is, hogy nekem is vannak nagyon nehéz szenvedést okozó szokásom, és például egy ilyen helyzetben én nagyon sokszor lefagyok, és valószínűleg ez történne megint. Észrevenném talán hamarabb, jobban, csak a lefagyásnak ugye az a nehézsége, hogy le vagy fagyva, tehát hogy nem nagyon tudsz ott így kilépni belőle. Viszont lehet kommunikálni ezt, tehát hogy azért erről én sokat tanítok, hogy mi a lefagyás, ezt tényleg észre tudom venni, és akkor valószínűleg kommunikálnám azt, hogy ne haragudjatok, nagyon feszült vagyok, vagy nagyon, tehát ezt az őszinteséget szerintem magam felé, meg mások felé is gyakorolnám. És igazából, amikor ez így szerintem ki van mondva, onnantól kezdve ez egy más irányt vesz ez az interjú. Tehát lehet, hogy észreveszi az is, aki csinálja, hogy milyen hatással van rá, mert azért nem vagyunk empatikusak eléggé, én azt gondolom, és ez nagyon rossz. És a mindfulness ezt is segíti. Persze, mert hogyha magamra és az érzéseimre rá tudok hangolódni, ugye az a kulcs ahhoz, hogy én a másikat is érezem, mert ugyanazon megyünk keresztül, meg hogyha te itt ma szomorú vagy, akkor azt én is átveszem, ha te dühös vagy, akkor azt is, szóval, hogy hatással vagyunk egymásra érzelmileg. Úgyhogy valószínűleg így ezt csinálom. Tehát, hogy nem az lenne, hogy én bennem ez nem történne, meg nem lenne egy óriási stressz, hanem az, hogy máshogyan alakulna ez, és nem lennék benne. Utána én emlékszem, hogy még azért napokig, hetekig, akár hónapokig is még rágódtam, benne voltam. Szóval, hogy egyrészt üzenem a stressz interjúztatóknak, hogy ezt gondolják át. Hagyják abba. Nem, de hogy gondoljuk át, hogy hogyan vagyunk másokkal, hogy mit csinálunk másokkal, még ha az egy ismeretlen is. Szerintem minden tekintetben van felelősségünk a másik iránt. Másrészt pedig, aki pedig megy interjúra, annak sajnos fel kell akkor úgy tűnik még mindig készülnie arra, hogy itt nagyon, nagyon nagy ilyen rombolóval jönnek felé, vagy nem tudom mivel. Igen, és ha már mondod, hogy legyünk felelősséggel mások iránt, nekem a mindfulnessnek ez a legnagyobb üzenet, hogy legyünk felelősséggel magunk iránt, és igenis foglalkozzunk magunkkal, mert bármi helyzet van, ugye először magunkat kell rendbe tenni, utána jön az állásváltás, utána jön az életmódváltás, utána jön minden. Igen, mindenképpen kell foglalkozni, de hogy szóval, hogy nem az van, hogy meg kell várni, míg jól leszek, mert sose leszek jól. Ez ugyanaz, mint hogy ezzel azért sokat foglalkozunk, hogy megvárom azt, hogy otthon ideálisak legyenek a körülmények a meditációra. És akkor a 8 hét alatt az is kiderül, hogy ez sose lesz. Igen. Tehát, hogy ez sose lesz. Nem lesz olyan, hogy kipihent vagyok eléggé, hogy csend van, hogy nem tudom, hogy van időm, vagy nem kell elvégezni még 1000 másik dolgot, hanem, hogy ezt el kell kezdeni és csinálni, közben folytatódik az élet, de hogy én legalább már teszek magamért. Tehát, hogy ez így mehet egyébként párhuzamosan is. És aki nem talál otthon időt, azért te csinálsz elvonulós táborokat is. Egyszer menjen el, szökjön el egy ilyenre, ugye most lesz a következő, ez a Balcsinál például. Igen. Ezt még a végén mondd már el pár szóba, hogy ez miről szól, hogy nem a wellnessezés. Ja, igen. A Balcsinál. Igen. Bár egyébként ez a legwellnessesebb táborom, ezt most csinálom először, de sokáig ellenálltam neki, csak rájöttem, hogy nem kell mindig mélyülni, ez most egy ilyen
hosszú hétvégés, tehát péntektől vasárnapig tartó tábor, egy nagyon szép helyen, Zánkán, tényleg a Balaton partján, gyönyörű az őszi Balaton. Már csak az, hogy ott vagyunk egyébként, ez nagyon sokat számít. A légzés lesz a témánk, tehát légzésfigyelés, légzésbeavatkozás, és ilyenkor egyébként, hát azért napi 7-8 órában foglalkozunk és gyakorolunk meditációt. Megosztás van, tehát csoportos beszélgetés, nagyon finom ételek, és remélhetőleg nagyon kényelmes ágyak, és akkor ki tudja mindenki pihenni magát, de alapvetően én 5 napos táborokat tartok, télen szoktam teljes csendes 5 napos tábort tartani haladó gyakorlóknak. Tehát nem lehet megszólni egyáltalán? Nem, és a telefont is beszedem, tehát ingermentes. Ennek nagyon nagy nehézsége van, ugyanakkor egy nap után már nem hiányzik a telefon senkinek, sőt, nagyon-nagyon jó érzés anélkül lenni, és az egész napos gyakorlás, és nagyon sok meditáció, egy kicsit ilyen, hát az hónapokra vagy fél évre is irányba állít, szóval, hogy nehéz szerintem elköteleződni egy ilyen felé, de én is azért járok vissza évente, mert semmivel sem összehasonlítható az, hogy milyen szinteken, milyen mélységben tudok találkozni a saját szenvedésemmel, és a saját örömeimmel, és hogy rengeteg mindenen túl tudok lépni, hogyha ott engedem magamat, hogy találkozzak ezekkel a dolgokkal. Úgyhogy ehhez viszont el kell utazni, le kell csendesülni, kellenek a tanárok, kellenek a gyakorlótársak, mert otthon, online, nem tudom, a szobasarkában ezt nem lehet csinálni. Igen. De arra jó az online tanfolyam is, meg az online minden program, hogy elkezdjük ezt, és igényünk legyen rá egyre több, és akkor egyre jobban leszünk. Én kívánom nektek is, hogy jussatok el Nelly szintjére. Én nagyon szeretnék eljutni, nekem ez nagy nehézség, de én már semmiért nem adnám ezt, hogy ezt így próbálkozom vele, mert nagyon fontos. Úgyhogy köszönöm nektek a figyelmeteket, aki ezt kibírta, mert ugye ez a koncentrált figyelem is egy mindfulness-hez kapcsolódó dolog, szerintem nagyon kevesen tudnak egy majdnem 1 órás podcastet végighallgatni, de aki ezt kibírta, az nagyon jó úton jár, és egy óriási piros pont neki. Kövessétek Nellyt, a Slow Time podcastot, nagyon hasznos anyagok vannak, kövessétek minket is, lájkoljátok ezt a videót is, ha tetszett, és várunk benneteket vissza 2 hét múlva. Sziasztok! Köszönöm, Nelly! Köszi, sziasztok!